So, welcome Hungary, welcome Balkan countries. Tehát üdv Magyarországnak és üdv minden országnak, aki még itt van. I am Vladica Đorđević. I am born in Serbia and I live in Sweden. And I'm very, very pleased to be with more than 170 people actually tonight. Tehát Vladicának hívnak, Szerbiában születtem és Svédországban élek, és nagyon-nagyon örülök, hogy most több mint 160-170 körül regisztráltatok, és itt lehetünk együtt. I'm very pleased and honored to be invited to Budapest in February 17 by Angela Kovacs and Linda to facilitate a 3-day body class. És ez a megtiszteltetésért, hogy 2017. február 17-én eljöhetek hozzátok Magyarországra egy 3 napos testtanfolyamot facilitálni, Angéla és Linda szervezésében. And I became a body facilitator not a long time ago, actually, but my classes are very successful. I became a body facilitator last year in September, and I've done like many classes already. Tehát nem régóta vagyok 3 napos testfacilitátor, tavaly szeptember óta, és már nagyon sok testtanfolyamot tartottam, és nagyon sikeresek voltak eddig. And I would like to acknowledge the founder of Access Consciousness for this, Gary Douglas, and his partner Dane here, who actually gave me a hint 6 years ago, but I was not ready, so here I am. Szeretném elismerni, szeretném megköszönni az Access alapítóját, Gary Douglas-t, és az ő társalkotóját, Dane Hirt, hogy 6 évvel ezelőtt adtak nekem egy pár utalást arra, hogy mivel kellene foglalkoznom, de most esett le. And I'm not sure how many people online tonight are new and how many know what I'm going to talk about. But just to shortly, and since you know Access, I will speak in English a little bit. Just shortly to inform you, Access Consciousness are a set of tools and processes to give you the possibility to change the energy and change the energy where you are stuck in something so that you can get the awareness and change your life. Tehát egy kicsit beszélni fogok az Accessről, mert nem tudom, hogy mennyien vagytok újak, és mennyien találkoztatok már az Access-szel. Tehát az Access-ben rengeteg eszköz és kezelés és tisztítás van, amiket arra használhatunk, hogy megváltoztassuk, tehát módosítsunk bármit az életünkben, bármilyen területet, ahol megakadtunk, vagy pedig az életünket is képesek vagyunk megváltoztatni ezekkel az eszközökkel. And we are using questions, we are using verbal processes, and we have many amazing body processes. Kérdéseket használunk, szóbeli tisztításokat, és rengeteg lenyűgöző testkezelésünk is van. And tonight's Zoominar, it's about orgasmic bodies. Tehát a ma esti Zoominárium az az orgazmikus testekről szól. So now I know that a lot of people are waiting with tension for me to maybe talk about sex. Tudom, hogy nagyon sokan lehet, hogy feszülten várjátok, hogy beszéljek mondjuk a szexről. And I'm not sure that I'm going to do that. Nem biztos, hogy erről lesz szó. So we live in a society and we are expected to have sex, but we have a lot of judgments about that. Egy olyan társadalomban élünk, ahol elvárják tőlünk, hogy szexeljünk, de nagyon sok ítélkezésünk van erről is másoknak is. So let me start to talk about all of you and all of us that have ability to tap into energies, and all of you that are tapping into the energy of sadness that is going on in the world, because we all know that a lot of sadness is going on in the world. And let's just start by destroying and uncreating that energy. Hát beszéljünk most rólatok, azokról, akik képesek vagyunk belelépni bizonyos energiákba, és hajlamosak vagyunk arra is, hogy belelépünk a világban létező szomorúság energiába. És kezdjük azzal, hogy ezt az egészet elpusztítjuk.
And let us also start by destroying and uncreating all the projections and all the expectations that you have and that you have decided that you are going to get from me tonight, so that we can have a little bit more ease with this. Kezdjük azzal, hogy elpusztítjuk és nem teremtetté tesszük az összes kivetítést és elvárást, és olyan döntéseket, amiket arról hoztunk, hogy mit fogunk ma este hallani Vladicától. And we will do that by using the Access Consciousness clearing statement, and you can read more about the clearing statement on www.clearingstatement.com, so I'm not going to explain that tonight. Ezt a tisztítást az Access tisztító mondatával fogjuk véghez vinni, és hogyha esetleg valaki nem hallott még a tisztító mondatról, akkor a clearingstatement.com oldalon többet is megtudhattuk róla. So, and one more thing that I would like to say, which is important, that if you want to ask me a question tonight, you can of course do that, but if you don't want your question to be online, please just, I don't know, close your window or whatever, because I'm going to post this on YouTube. Oké, tehát hogyha szeretnél kérdést feltenni nekem, akkor nyugodtan tedd föl ma este is. Hogyha nem szeretnél nyilvánosan kérdést feltenni, vagy nem szeretnél nyilvánosan részt venni ezen az előadáson, akkor nyugodtan ki is kapcsolhatjátok a kamerát, mert ugye az a YouTube-on is fent lesz ez az előadás. Are we all okay with that? Mindenkinek rendben van ez, hogy megjelenik majd a felvétel? I would like to highlight that because I received questions from the previous calls that I have, and when you registered online, you actually signed that you are okay with me posting this online. So please translate that. Igen, tehát hogy ezt szeretnénk tisztázni az elején, hogy akkor mindenkinek rendben van-e az, hogy ez a YouTube-on is fenn lesz ez a videó, mert hogy amikor regisztráltunk erre az eseményre, akkor ott volt az, hogy beleegyezünk abba, hogy megjelenhet máshol is a felvétel. Azt beklikkeltük, csak hogy tudtunk regisztrálni. Yes, okay. So let's get going and let's start. So let's start with, once again, all the projections, expectations, judgments and conclusions that you have about tonight and everything that you have decided that I am going to deliver, are you please willing to destroy and uncreate all of that? Right or wrong, good and bad, pot and pock, all nine shorts, boys and beyonds. Tehát még egyszer az összes kivetítést, elvárást, számítást, ítélkezést, amit a ma estére rávetítettünk, és az összes dolgot, amit eldöntöttünk, hogy miről szólhat a ma este, azt hajlandóak lennénk-e mindannyian elpusztítani, és nem teremtetté tenni. És ha igen, akkor helyes helytelen jó rossz pop, mind a 9 rövidek fiúk és túlantúl. And all of you that are tapping into the energy of sadness in the world and everything that's going on in the world, and everyone that are judging yourself now that you are not being orgasmic, will you please destroy and uncreate all of that too? És mindenki, aki belelépett esetleg a világ szomorúságába, vagy abba az energiába, hogy nem lehet esetleg orgazmikus életünk és orgazmikus testünk, azt mindet hajlandóak lennénk elpusztítani, és nem teremtetté tenni. Right, wrong, good, bad, but buckle, nice, shorts, boys and beyond. So, in this reality, when we talk about orgasmic or being orgasmic, a lot of people think that we talk about sex or we talk about sexuality, and this is not what I'm going to talk about. Ebben a valóságban, amikor megemlítjük, hogy orgazmikusság, vagy valami orgazmikus, akkor nagyon sokan azt gondolják, hogy a szexualitásról van szó, és a szexről, de valójában nem erről fogok beszélni. Why do I say that? Because when we talk about sex and sexuality, there is so much judgments into that, and all that judgment doesn't allow us and give us the possibility to receive. És miért is mondom ezt? Azért, mert amikor szóba hozzuk a szexet és a szexualitást, akkor ezen annyira sok ítélkezés van, hogy ez a sok-sok ítélkezés nem engedi meg nekünk a befogadást. What I would like to talk about is, and to actually invite us to that energy, is the energy of sexualness, the energy of joy, the energy of caring, of nurturing, and the energy that you know when you are totally present
with something or someone. Amiről szeretnék ma este beszélni, az a szexuálisságnak az energiája, a gondoskodásnak, a táplálásnak az energiája, és ez mind az, amit akkor érzékelünk, amikor teljesen jelen vagyunk valamivel vagy valakivel. I would also like to talk about the energy of being in total communion with your beautiful body and to know what your body is saying to you. És még arról is szeretnék beszélni, hogy milyen az, amikor teljes egységközösségben vagy a testeddel, és hogy amikor felismered és tudod azt, hogy milyen az, amikor tudod, hogy mit próbál a tested veled közölni. So, the question to you would be tonight, if any of you had a moment or remember when you enjoyed a meal so much that you actually were totally orgasmic. Tehát a kérdésem számotokra az, hogy emlékeztek-e olyan étkezésre például, amikor teljesen orgazmikus volt számotokra ez az evés. And I love to see the smile on your faces right now. És imádom látni a mosolyatokat most, ahogy ezt kimondtam. It's really, really beautiful. Or please tap into the energy when you had amazing sex with someone and you were totally present with that person and nothing else existed. Vagy lépjetek bele annak az energiájába, hogy amikor csodálatos szexben volt részletek valakivel, és semmi az egész világ, semmi más nem létezett akkor. And also let us tap into the energy of nature, the energy of the flowers, of the trees, of the water. És lépjünk bele a természetnek az energiájába is, a virágok, a fák, a víz energiájába. And now let's connect with our bodies. És most kapcsolódjunk a testünkkel. And let's pull that energy into our physical body. És húzzuk be ezt az energiát a fizikai testünkbe. So, why do we have a body? Tehát miért is van testünk? What do you know? Why do we have a body? Mit tudsz? Mit tudtok? Miért van testünk? Who is enjoying? Is it the body or you, the being? Ki az, akinek az élvezetekben része van neked, vagy a testednek, a lényednek, vagy a testednek? And I see some of you are looking at me and asking and thinking, what kind of question is that? Most látom, hogy néhányan úgy néztek rám, hogy ó, anyám, milyen kérdés ez? So, your body is the one who needs money. Your body is the one who needs clothes. Your body is the one who needs shelter. Sorry? What's that? What was that? Someone shouted something, I didn't get it. Valaki bekiabált valamit, de nem hallottam. Tehát a tested az, akinek szüksége van a pénzre, mi volt még az örömre? Ruhára. Amire? Ruhára, igen, zuhajra. Did you translate that? Yes. I just didn't get parts of it, but Angela did get it. So. Okay, but what I would like to say with this is that if we had greater awareness about our body and if we work together with our body, we will create not only a greater aspect for us, but a greater aspect for the world. Tehát azt akartam ezzel mondani, hogy ha jobban kapcsolódnánk a testünkkel, és nagyobb éberségünk lenne a testünkkel, akkor az egész világgal jobban tudnánk kapcsolódni. We all judge our bodies, especially women. We judge our bellies, we judge our legs, we judge our face, we judge everything about us. Mindannyian ítélkezünk a testünk felett, főleg a nők ítélkezünk az arcunkon, a hasunkon, a lábunkon. What we want to do is to be grateful for our bodies. Amit érdemes csinálnunk az, hogy legyünk hálásak a testünkért. And actually be aware of what our body is requiring from us and ask our body to be a contribution to our money flow and to everything that we would like to create in the world.
És legyünk éberek arra, hogy mi az, amire a testünknek szüksége van tőlünk, és kérjük meg a testünket, hogy legyen hozzájárulás a pénzáramlásunkhoz, vagy bármihez az életünkben. How many of you are eating and overeating just that you can feel the density of your body? Közületek hányan csináljátok azt, akik túl sokat esztek, csak azért, hogy érezzétek a testeteknek a sűrűségét? Are you eating because you are enjoying your food, or are you eating just because you are ordering yourself into food? Azért esztek, mert élvezitek az ételt, vagy pedig azért esztek, mert beleparancsoljátok magatokat az étkezésbe és az ételekbe. And when you do that, how many conflictual realities are you creating by going into the wrongness of you, that I was not supposed to eat this, I was not supposed to do this, and you all know what I'm talking about. És amikor ezt csináljátok, akkor hányan teremtünk konfliktusos valóságokat ezzel, hogy megesszük, amit megettünk, és akkor jaj, nem kellett volna ennyit, nem kellett volna ezt csinálnunk, és belemegyünk önmagunk hibáztatásába és rosszaságába. And all of this cuts off the energy of receiving. All of this cuts off the energy of being orgasmic. És mindez elvágja a befogadásnak az energiáját, és az orgazmikusságnak, az orgazmikus létezésnek az energiáját. If I tell you that you have the power to change the world, as Gary Douglas told me 6 or 7 years ago, would you do that? Hogyha azt mondom neked, hogy megvan az erőd ahhoz, hogy megváltoztasd az egész világot, ahogy Gary Douglas mondta nekem 6 vagy 7 évvel ezelőtt, akkor megtennéd ezt? If I tell you that your body is contributing to that, would you choose that? Hogyha azt mondanám neked, hogy a tested ehhez hozzájárulás, akkor választanád ezt? So, let me use some more clearings. All the judgments that you are inviting that creates your body, and all the definitions that you are using to create you and your body. Are you please willing to destroy and uncreate all of that? Tehát az összes ítélkezés, amit arra invitálsz, hogy amivel ítélkezel a testeden, és az összes, sorry, I didn't get the second part. As I said, all the judgments. Okay, I talked about judgments and definitions. So yeah, the definitions, yeah. Okay. And all the definitions that you are using to create you and your body. Yes. És tehát az összes ítélkezést és az összes definíciót, amit arra használsz, hogy megteremtsd magad és a testedet, azt hajlandó vagy elpusztítani, és nem teremtetté tenni. Exactly. Right, wrong, good, bad, pot, pock, all nine shorts, boys and beyonds. And why am I talking so much about this and not about being orgasmic? És miért beszélek olyan sokat erről, és nem arról, hogy hogyan kell orgazmikusan létezni? Because every point of view that you have about you, that is what creates the vibration, and that is what creates the energy that you are willing to receive. Mert minden egyes nézőpont, amit arra használsz, hogy hogyan néz magadra, és hogyan ítélkezz magadon, ez az, ami elvágja a befogadásodat. Have you ever been in a relationship with someone that was in a constant judgment of you? Voltál már valaha kapcsolatban olyas valakivel, aki folyamatosan ítélkezett rajtad? Or maybe you have a friend that never listened to you, they judge you all the time. Vagy lehet, hogy van egy olyan barátod, aki soha nem figyel rád, soha nem hallgat meg téged, csak folyamatosan ítélkezik rajtad. That is not so much fun, right? Ez nem túl bulis, igaz? And this is the relationship you are creating with your amazing, beautiful body. És ez az a kapcsolat, amit te teremtesz a lenyűgözően csodálatos testeddel. And your amazing, beautiful body is always there for you, talking to you, communicating with you, asking for your attention. És a csodálatosan lenyűgöző tested mindig ott van veled, folyamatosan beszél hozzád, mond neked valamit, és kéri a figyelmedet. So, what I would like to inspire you tonight with is to give you some tools so that you can create that amazing energy that I'm talking about.
És ma este arról szeretnék beszélni, hogy adok nektek egy néhány eszközt arra, hogy ezt a csodálatos energiát megteremthessd közted és a tested között. What if we could create a totally different reality with our body? Mi van, hogyha képesek vagyunk egy teljesen más valóságot teremteni a testünkkel? Would you be willing to? Hajlandó lennél erre? So, tool number 1 is Tehát az első eszköz, every day do something that is caring and nurturing and appreciation for your body. minden nap csinálj valamit, amivel törődsz a testeddel, amivel táplálod a tested, és amivel elismered a tested. As an example, before you rush up from your bed in the morning, Például reggel, mielőtt kirohansz az ágyból, you could be in your bed and you could start to touch your beautiful body, and already in the morning, before you even get up, you can say some nice things to your body about how grateful you are for your body. Sorry, that was a little bit long. Tehát reggel, mielőtt kikelsz az ágyból, megteheted azt például, hogy ráteszed a kezeidet az arcodra, és mondasz valami szépet a testednek, valami gondoskodót a testednek, és mi van, hogyha ezzel kezded a napodat, mielőtt még így kirobbansz az ágyból? And why do I say that? Because touch is it what our body like. Touching is a way of telling your body that you're communicating with your body. És miért mondom ezt? Azért, mert az érintést nagyon szeretik a testek. Az érintés egy módja annak, ahogy képes vagy kommunikálni a testeddel. So, when you wake up in the morning, gently touch your body everywhere and say, I love you, I'm in love with you, you're my best friend. Tehát reggel ébredés után csináld azt, hogy megérinted valahol a tested bárhol, és mondd azt neki, hogy imádlak, szeretlek, te vagy a legjobb barátom. And in this moment, you can actually make a very conscious choice. És ebben a pillanatban valójában hozhatsz egy nagyon tudatos választást is. Just by showing your body your gratitude and just by acknowledging your body will show you the presence of being totally alive. Csak azzal, hogy megérinted a tested, és hálát mutatsz a tested felé, és hálás vagy a testeddel, a tested képes megmutatni neked annak a jelenlétét, annak az energiának a jelenlétét, hogy milyen az, amikor teljesen életben van. And this is the way that you two can have a lot of fun together. És igazából így módon nagyon-nagyon jókat szórakozhattok is együtt, jól mulathattok együtt. And then number 2 is to start communicate with your body. Második eszköz, hogy kezdj el kommunikálni a testeddel. And start doing whatever you are doing with all the food, with the diets, with the herbs, with whatever you are doing, because everyone is telling you to do that. És hogy csak azért, mert valaki mondja neked, hogy mit kell csinálnod, csak azért ne csinál tovább azt, hogy ahogyan eszel, amilyen diétán vagy, amilyen gyógynövényeket használsz, és eszel. That is not going to create an orgasmic body. Mert ez nem fog orgazmikus testet teremteni neked. That is going to create a body that you are going to judge. Ez egy olyan testet fog neked teremteni, amit megítélsz. So, why am I pointing out this? Because really, our body is communicating to us all the time. And if you listen to the communication that your body is giving you, hey, I'm not hungry now, or I'm not tired now, you will be able to create a totally different reality with your body. És miért is mondom ezt el nektek? Azért, mert a testetek, a testünk folyamatosan kommunikál velünk, folyamatosan mond nekünk dolgokat, és hogyha hajlandó vagy figyelni a testedre, odafigyelni, meghallgatni a tested, akkor egy teljesen más valóságot vagy képes létrehozni és teremteni a testeddel. Because if you want your body to look in a certain way or to be in a certain way, you have to start to acknowledge your body and what it is.
Mert hogyha azt szeretnéd, hogy a tested egy bizonyos módon kinézzen, és egy bizonyos módon létezzen, ahhoz az az első lépés, hogy kezd el elismerni azt, hogy milyen most, és mi van most. And you will start doing that by asking questions. For example, you can ask your body, so body, what would it take for us to change this? Ezt kezdheted úgy, hogy felteszel kérdéseket a testednek. Például felteszed azt a kérdést, hogy test, mi kellene ahhoz, hogy ezt megváltoztassuk. And ask questions, body, what is it that you would like to eat? How much would you like to eat? Azt is kérdezheted a testedtől, hogy test, mit szeretnél enni, és mennyit szeretnél enni ebből. And who would you like to eat? I'm joking. Mit szeretnél enni? Who would you like to eat? Mit szeretnél enni ma este? And also, please move your body. És kérlek titeket, hogy mozgassátok is a testeteket. Our bodies like touch. A testünk szereti az érintést, Our bodies like movement. és a mozdulatokat, a mozgást is szereti a testünk. So ask your body, what kind of movement would you like, body? Tehát kérdezd meg a testedtől, hogy test, milyen mozgást szeretnél, hogyan szeretnél mozogni. And when you feel that heaviness or that density or whatever is going on for you, És hogyha nehezet érzel, nehéz érzeted van, vagy sűrűséget érzel, please ask a question. akkor tegyél fel egy kérdést. Please ask a question. Where does this come from? Tedd fel azt a kérdést, hogy honnan jön ez, honnan származik ez. In Access, we say that 98% of your thoughts, feelings, and emotions are not yours. Az Accessben azt mondjuk, hogy az érzéseid, gondolataid és érzelmeid 98%-a nem a tiéd. And 50 to 90% of the pain and suffering that you are feeling in your body is not yours. Valamint a fájdalom, amit érzel a testedben, annak is az 50-90%-a nem a tiéd. So how about we start acknowledging the healing potency that we have and the contribution we need to our bodies? Tehát mi lenne, hogyha elkezdenénk elismerni a gyógyító képességeit a testünknek, és azt a képességét, hogy milyen hozzájárulás a mi testünk. And also, how about we start acknowledging not only the healing capacities, but how much we care for other people so that we actually biomimetic what's going on for them. És mi van, hogyha nem csak a gyógyító képességeinket ismerjük el, hanem azt is, hogy annyira törődünk és gondoskodunk másokról, hogy képesek vagyunk biomimetikusan lemásolni, mimikrizni is a többieket. And if you have any doubt about what I'm talking about, please just observe when you have been spending a lot of time with someone, how much you are thinking like them. És hogyha egy szemmel nyit és kételkedsz abban, amit mondok, akkor figyeld meg, hogy milyen a tested, mikor valakinek a társaságában vagy húzamosabb ideig, és hogy mennyire észrevehető az, hogy mint hogyha elkezdenél úgy gondolkodni, mint ők. So a tool would be here is if you have something going on for you, ask a question. Is this mine? Where did this come from? And if it feels like it's lightening up, then it's not yours. Tehát a kérdés, az eszköz, amit itt használhatunk, az az, hogy kié ez, kihez tartozik ez, és honnan származik ez, és hogyha így megkönnyebbül ettől a világod, akkor elképzelhető, hogy ez az egész nem is a tiéd. And simply just return it to sender. És egyszerűen csak küld vissza az egészet a feladónak. You, the being, you are an infinite being. Te, mint lény, egy végtelen lény vagy. So anytime that you feel that you go into the feelings, into the emotions, ask also a question. Would an infinite being truly choose this? És bármikor, amikor észreveszed, hogy belemész az érzelmekbe, az érzésekbe, akkor azt a kérdést is felteheted, végtelen lény választaná ezt? Because your body is your body, and your body is inside of you, the infinite being. Mert a tested, az a tested, és a tested benned van a végtelen lényedben.
you are too big to fit into your body. Túl nagy vagy ahhoz, hogy beleférj a testedbe. So, tonight I gave you some tools that you can use to play and to change the energy. Tehát most adtam nektek egy néhány eszközt, amivel együtt játszhattok, amivel együtt létezhettek, és ezzel képesek vagytok bárminek az energiáját megváltoztatni. Because when you change the energy, then you are accessing the possibility to ask for the orgasmic acoustic energy that you would like to be. Amikor megváltoztatod, kitisztítod az energiáját, akkor ott van a lehetőség arra, hogy kérd annak az orgazmikus, akusztikus azt az energiát, amiként létezhetsz. So now, all of you online, please just relax on your chairs or your, I don't know, some of you are maybe already in bed. Mindenki, akik most itt vagytok online, csak lazuljatok el a széketekben, vagy ha már ágyban vagytok, vagy bárhol, ahol vagytok. And allow yourself to lower all your barriers. És engedjétek meg magatoknak azt, hogy leengeditek az összes korlátotokat, az összes falatokat. And allow yourself to lower all your barriers a little bit more so that you can lower down the gravity that we call our life. És engedjétek meg a korlátaitoknak, hogy még egy kicsit lejjebb húzódjanak, hogy akár a gravitációval együtt is haladhatnak lefelé. And now connect with the planet Earth, all of you. Most mindenki kapcsolódjon a Földbolygóval. Become aware of the planet Earth. Legyetek éberek a Földre. And become aware of a space that is possible. És legyetek éberek arra a térre, arra a térűre, ami lehetséges. Become aware of a space that is possible beyond where this blocked reality is. Legyetek éberek arra a térűre, ami lehetséges ezen a megragadt valóságon túl. And now ask the energy to move. És azt kérem, hogy most engedd meg az energiájának, hogy mozduljon. Now even more, ask the energy to move. Kérd meg az energiát, hogy mozduljon, mozogjon. And to expand. És kiterjedjen. And if there is any place in your body that you have some kind of a density, és bárhol, ahol a testedben esetleg van valamilyen sűrűség, just open up your arms and tap into that energy. Csak nyisd szét a tenyeredet, így nyisd szét a kezedet azon a területen, és lépj bele az energiába. And everything that doesn't allow you to be the ease and joy and the light that you truly be, let's destroy and uncreate it all. És minden, ami nem engedi neked, hogy a könnyedség, az örömteliség és a könnyűség legyél, ami valójában vagy, azt állandó lennél most elpusztítani, és nem teremtetté tenni. And all that energy on free, just take it and return it to sender with consciousness attached on free. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tehát 3-ra küldjük vissza ezt az összes energiát. 1, 2, 3. And 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay, right on, good, bad, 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 and shorts, boys and beyonds. I would like to mention one more thing. I don't know how many people online are new, but I would like to say that to be able to receive more, what I recommend is that you try Access Bars. És nem tudom, hogy hányan vagytok, akik újak most online itt az Access-ben, de azt szeretném javasolni mindenkinek, hogy próbáljátok ki és gyakoroljátok az Access Bars-t. And you have a lot of bars practitioners everywhere in Hungary, I think. Rengeteg bars kezelő, bars gyakorló van az országszerte Magyarországon. And why do I recommend that? Because bars is actually contributing and taking away the judgments that you are piling on your body all the time. És miért ajánlom ezt? Azért, mert a bárszal képes vagy megszabadulni az összes ítélkezéstől, a testedre hordasz. And the body processes that we have in Access are changing and shifting the energy so that you can feel much more alive.
És a testkezelések, amik vannak az Access-ben, azok is képesek annyira megváltoztatni az energiát így a dolgok körül, hogy sokkal inkább élőnek érzed magad egy ilyen kezelés után. And this is actually what will give you the possibility and access more the orgasmic energy of living. És ez olyan, az egyik olyan dolog, ami jobban hozzáférés nyújt neked az orgazmikus élethez. So, what time is it? I talk too much. It's 7:36. Okay, because I would like to give a possibility to for people to ask questions. But let me just use some clearings. Can you please explain that? But I will give possibilities to them to ask some questions. Igen, tehát van lehetőség arra, hogy kérdéseket is tegyetek föl, és előtte még néhány tisztítást fog Ladica elmondani. Okay, so I will use some questions. So what have you made so vital, valuable and real about men and women, sex, and this reality that keeps you from the orgasmic energy of living? Tehát mit tettél életbevágóvá, értékessé és valósá, ennek a valóságnak a nőiben, férfiaiban és a szexében, ami visszatart téged az orgazmikus élettől? Everything that is times a gazillion. Are you willing to destroy and uncreate it all? Right, wrong, good, bad, pop, pop, online, shorts, boys and beyonds. And everywhere you are, yeah, sorry. And everywhere you are ordering yourself into the limitations and into the judgments and into everything that this reality is serving us, are you please willing to destroy and uncreate all of that too? És mindenhol, ahol rendre utasítjuk magunkat ennek a valóságnak a korlátaiba és az ítélkezéseibe, az hajlandóak vagyunk most mind elpusztítani, és nem teremtetté tenni. Thank you. Right, wrong, good, bad, pop, pop, online, shorts, boys and beyonds. And all the points of views that you have and all the poos that you are using to be in the rightness or the wrongness of your point of view that creates your body and your reality that you are choosing. Are you please willing to destroy and uncreate all of that too? És az összes nézőpontot és az összes rendpontot, amit arra használsz, hogy ebben a valóságban megteremtsd a testednek a nézőpontjait, azt hajlandó vagy elpusztítani és nem teremtetté tenni. I like when you laugh when you are clearing stuff. How does it get any better than this? Okay, so it's getting a little bit lighter. Ez egy kicsit most könnyebb lett már az energia. And all of you, please, online, that feel like, oh, I just feel like shit and I will never be orgasmic and I will never be happy, will you please destroy and uncreate all of that too? Linda? Hello? Can you hear me? Linda? Can you hear me? I heard the half of it, I think. Yeah, I said all of you that are... I can hear you now. Yeah, I can hear you now. All of you that are thinking, yeah, my connection is unstable, it says. So all of you that you are thinking that your life is shit and everything what's going on for you, and you have decided that you will never be orgasmic or joyful again, will you please destroy and uncreate all of that too? Tehát mindenki, aki itt van online, és azt gondolja, hogy az élete egy szar, és az egész egy nagy szarkupac, és hogy és ő erre nem képes, és hogy az élete nem lehet orgazmikus, azt elpusztítanánk, és nem teremtetté tennénk mindezt. And everywhere you are using the points of order and the points of connection and the points of views to create your body into this reality, are you please willing to destroy and create all of that too? És mindenhol, ahol a nézőpontokat és a rendpontokat és a kapcsolódási pontokat használjuk arra, hogy ebbe a valóságba beleteremtsük a testünket, azt elpusztítanánk és nem teremtetté tennénk. Right, wrong, good, bad, pop, online, shorts, boys and beyond. So for all of you that are new here online, everything that we do here is actually to go to that insane mind of ours and to clear everything that doesn't allow you to be the space, to be the joy, and to be that exciting energy of orgasmic living.
Tehát akik esetleg újak az Access-ben, azoknak mondom, hogy itt azt csináljuk, hogy belemegyünk abba azokba, amiket az őrült elménk teremt, ezeket a dolgokat, és megtisztítunk, elpusztítjuk mindazt, ami nem engedi, hogy könnyedségben, örömtelien és orgazmikusan éljünk. Because all the judgments are actually killing our body. Mert az összes ítélkezés az megöli a testünket. And I would like to give you the sense of peace and the possibility to have joy with your body. És szeretném megadni nektek annak az érzetét és a lehetőségét, hogy milyen az, amikor örömtelien létezel a testeddel. And to enjoy living on planet Earth. És milyen az, amikor élvezed az életet a bolygón. Because this is the reason why you are here, to enjoy. Mert ezért vagy itt, hogy élvezd az életet. So, now I have been talking way too much. Do you have any questions for me? Már elég sokat beszéltem, nektek van kérdésetek hozzám? Vagyis Vladicához? Nem annyira. Nem, mert figyelj, az, hogy jó a szex, az egy dolog. Kijelentette az utolsó alkalomnál is, hogy ő nem akar minden nap találkozni, sőt, minden másnap sem akar találkozni. Marian, ide mondod a kérdést? Az előző kapcsolat, hogy egy héten egyszer. Most nekem ez nem perspektíva. What is the question? I don't know if it was a question or a conversation. Marian, was it a statement? Was it a statement? Sehova. Tudod? Tehát nem szóltam rá, azt szóltam neki, hogy akkor miért nem keresel egy olyan kapcsolatot? I'm just wondering, maybe it's a conversation and she's not on mute. All right. It's about sex. It's about sex. So if I mute... Marian, ide... If I mute... Lehetne, a főzőcskézés, az például nagyon jó. If I mute everybody... Yeah, please. Ki kell kapcsolni mindenkinek a mikrofonját. So now I have muted everybody, including you, Linda. I have unmuted you, Linda. Oké, tehát ugye valakinek van kérdése, akkor be is gépelhetitek, vagy akkor gyorsan akkor levesszük a némítást arról, aki szeretne kérdezni. Tehát van bárkinek kérdése? And if anyone wants to ask a question, I will unmute you, or you can unmute yourself, or you can type the question in the chat. Yeah, I've just said that. You just said that? Yeah. I love that. Thank you so much. Tehát akkor igen, még egyszer, hogyha valaki szeretne kérdezni, akkor ti is tudjátok feloldani a némítást, meg Vladica is fel tudja oldani, meg nyugodtan beírhatjátok oda. A képernyő alján középen van egy ilyen chat ablak. So, do you have any question? Is anyone interested to ask something? Tehát szeretne bárki kérdezni? Van egy chat. There is something. From Eva. From Eva. Az a kérdés, hogy milyen nagyszerű lehetőségeink van abban, hogy még jobban kényeztessük magunkat. Vladica, hogy kényezteti magát? Okay. So she's asking what are the great possibilities for to give more pleasure to our bodies? Like, how do you do that? How do you provide the pleasure to your body that your body wants? Well, I think that I explained that already, but maybe I didn't do it so well. Tehát ezt már lehet, hogy ezt elmondtam, de lehet, hogy nem elég jól mondtam el akkor. I explained that if she asks more questions, if she's listening to her body, if she starts to touch her body and ask questions about the desires of her body, she will become more and in greater communion with her body. Tehát, hogyha megérintjük a testünket, hogyha beszélünk a testünkkel, hogyha kommunikálunk a testünkkel, és hajlandóak vagyunk figyelni és hallgatni a testünkre, akkor nagyobb egységközösségbe kerülhetünk a testünkkel. And she can use the clearings that we have in Access to clear the judgments that doesn't allow her to have more pleasure with her body. És az Access kérdéseivel kitisztíthatod az ítélkezéseket, amik nem engedik számodra, hogy nagyobb örömöt élj meg a testeddel. So, now I have a question for her. If she is asking about having more pleasure with her body, so what does pleasure mean to her?
Tehát akkor Évának szeretné feltenni a kérdést, Radica, hogyha ezt kérdezed, hogy hogyan kényeztest, hogy hogyan adj több örömet a testednek, akkor mit jelent számodra ez a kényeztetés és az örömnyújtás? She said like yumminess and ease. Yes. So what energy you can, if you run this process 30 times or maybe 100 times, and then write to me and tell me if anything changes. What energy, space, and consciousness can me and my body be to be the yumminess and the ease and the joy and the seductive energy I truly be. And everything that doesn't allow that, let's destroy and create it up. Right, wrong, goodbye, fuck, online, shorts, voice, and beyonds. Tehát Éva, vagy akár mindenki futtasd ezt a tisztítást 30-szor, vagy 100-szor, vagy akárhányszor, és utána írj egy e-mailt Vladicának, és mondd el, hogy változott-e valami. Tehát milyen energiatérülés, tudatosság lehetek én és a testem, hogy az a könnyedség és finomság és az a csábító energia legyek, aki igazán vagyok. És bármit és mindent, ami ezt nem engedi, azt hajlandóak vagyunk elpusztítani, és nem teremtetté tenni, Isten tudja hányszorosan. And also, please ask her to destroy all the points of views that she's using to avoid receiving the orgasmic energy of living that she's choosing. És pusztítsd el, és tedd nem teremtetté az összes nézőpontot, amit arra használsz, hogy megzavarjon téged az orgazmikus energiájától az életnek. Right, wrong, good, bad, bad, puck, online, shorts, boys and beyonds. Papak. Puck. Shortly. Puck. Is that lighter? Yes. Yeah. She says thank you. Thank you. Any other questions? There was one more, but from Emma. Yes? But I can't read that. Why not? It's not English. Okay. It's not Hungarian. Oh, can't you read Hungarian? It's not Hungarian. Oh. Or I don't know. I don't know what kind of language that is. Oh. Sorry, Emma. Nem tudom, hogy Emma mit írt. Okay. So, I mean, any other questions? Van bárkinek még kérdése? What I also recommend is, yes, there is a question. Beatrix, I will unmute you, so you can... Nekem lenne egy. Yeah, she's muted. Le vagy némítva. No, she's unmuted now. Okay. Most hallottok? Igen. Van-e olyan testkezelés, és ha igen, akkor hogy hívják, vagy hogyan kell behívni az energiát, ami lebontja a falakat köztem és a testem között, hogy egységközösségbe tudjak kerülni, és nem kell semmi különleges, csak érzékelni tudjam, hogy a testem és én vagyok együtt. Vagy mi ez? So is there a body process, and if there is, can you tell her how to invite the energy of that actually breaks and destroys the wall between her and her body, and just want to be in like communion with the body? She can ask for restoration and communion with the earth. Tehát, hogyha ismered a földdel való egységközösség helyreállítása kezelést. Have you done a body class? Csináltál már testtanfolyamot? No. So are you joining me in the body class in February? Lehet, hogy eljössz februárban a testtanfolyamra? Yeah, she's nodding. Yay! Then we can invite all the amazing, yummy energies into our bodies. akkor majd képesek leszünk meginvitálni, meghívni az összes fincsi energiát a testeknek. Ismerem a földdel. Just this. You can also ask for the energy, and we can ask all of us. Let's ask the energy of a joy of embodiment to be activated. Mindannyian csináljuk azt, hogy kérjük meg azt, hogy a megtestesülés örömmel most aktiválódjon. Mindannyian csináljuk ezt. Okay, just put your hands on your body, all of you. Csak tedd rá, mindenki tegye rá a kezét a testére.
And ask the energy of the joy of embodiment and the space of embodiment. And just ask that energy to move and to activate and to be a contribution to your lovely, beautiful, yummy body. Csak mindenki kérje az energiáját a megtestesülés örömének, a megtestesülés terének, és engedjétek meg, hogy ez a fincsi energia átjárja a gyönyörű testeteket. Okay. Fine. Good. I like it. I love it. Me too. How is it, Beatrix? Milyen, Beatrix? Változott valami? Hát nem. Meg kell mondjam, én ismerem a földdel való egységközösség kezelést vagy energiát, és nem szeretem. She says Ez az egy, amit nem. She says it hasn't changed, and she also says that she knows the restoration of communion with Earth, but she doesn't like it. Oh, wow, why? Miért nem? Are you very aware of planet Earth? Lehet, hogy nagyon is éber vagy a Föld bolygóra? Do you receive information from Earth? Kapsz információkat a Földtől? Are you making yourself wrong because you receive a lot of information which is uncomfortable for you? Vagy lehet, hogy rosszá teszed magad, hibáztatod magad amiatt, hogy túl sok információt fogadsz be és kapsz a Földtől, és ez neked kényelmetlen, kellemetlen? And everything that is times a gazillion, are you please willing to destroy and uncreate it all? És mindent, amit ez... Online shorts, boys and beyonds. És mindent, amit ez felhozott, az hajlandó vagy mind elpusztítani, és nem teremtetté tenni, Isten tudja hányszorosan. And everywhere you are cutting off your receiving because it is too uncomfortable to receive all the information and all the awarenesses that you are having, are you please willing to destroy and uncreate it all and allow the energy to flow? És mindenhol, ahol megállítod és rosszá teszed a befogadásodat azért, mert túl kényelmetlen befogadni, az hajlandó lennél elpusztítani és nem teremtetté tenni. Right, wrong, get backward, buckle, line, shorts, boys and beyonds. And now, please sit straight in your chair. És arra kérlek, hogy ülj egyenesen a székedben most. Thank you. Relax your shoulders. A vállaidat lazítsd el. Put your hands on your lap. Tedd az öledbe a kezedet. Good. And now connect with the universe. És kapcsolódj az univerzummal. Connect with Mother Earth. Kapcsolódj az anyafölddel. And pull the orgasm of Mother Earth into your body. És hívd be az orgazmikusságát az anyaföldnek a testedbe. Pull that energy into your ovaries. Húzd be az energiáját így a méhed területére. And allow that energy to move everywhere into your yummy physical body. És engedd meg ennek az energiának, hogy mindenhova elmozduljon a fincsik és fizikai testedbe. Good. And now expand. És most terjedj ki. And expand even more. Még jobban terjedj ki. And what energy, space, and consciousness can you and your body be to be the infinite energy of joy and embodiment that you truly be? És milyen energia térül és tudatosság lehetsz te és a tested, hogy az a végtelen örömteliség legyél, a megtestesülés örömtelisége, ami igazán vagy. And everything that doesn't allow you to perceive, be, know, and receive the orgasmic energy of living, are you please willing to destroy and uncreate it all? És minden, ami nem engedi neked, hogy érzékelt tud, befogadd és létezd az életnek az orgazmikus energiáját, azt hajlandó lennél elpusztítani és nem teremtetté tenni. Right. I like Hungarian. Nagyon tetszik a magyar nyelv. Right, wrong, get bad, for buckle, and shorts, boys and beyonds. Cool. How do you feel now, Beatrix? Hogy érzed most magad, Beatrix? Lighter? Könnyebb? Könnyedebb? You are smiling. Talán. Mosolyogsz? Is that maybe? Smiling. I like the smile on your face. Imádom a mosolyt az arcodon. It makes me joyful and orgasmic. Ez engem is telivé és orgazmikussá tesz. So what would it take for you to smile even more? Mi kellene ahhoz, hogy még jobban mosolyogj? So what if this is the start?
Mi van, hogyha ez csak a kezdet? To put a smile on your face Hogy ott van a mosoly az arcodon. and allow your face to know that you are smiling, És engedd meg az arcodnak, hogy tudja, hogy mosolyogsz. which invites your body to smile, Megengednéd, meginvitálnád a testedet is, hogy mosolyogjon? which invites your heart to smile. Ami mosolyra húzza, vagy megmosolyogtatja a szívedet is. And when you walk like that on the street, És amikor így sétálsz az utcán, everybody is actually perceiving that energy, akkor mindenki érzékeli ezt az energiát, because it is the energy that you be. mert ez az az energia, ami te vagy, és amiként létezel. And this is a conscious choice. És ez egy tudatos választás. This is a conscious choice how we start our day. Ez egy tudatos választás, ahogy kezdhetjük a napunkat is. And I'm not saying that I'm like this 100%. És nem azt mondom, hogy én ilyen vagyok mindig 100%-osan. I have also my days Nekem is megvannak azok a napjaim, when I'm cranky and I suck energy. amikor ilyen hisztis vagyok, és elszívom az energiát. But I also know that I can change it like this. Viszont tudom, hogy így képes vagyok ezt megváltoztatni. So what do you know? What do you know? What capacities do you have that if you choose them would allow you and give you the possibility to be the orgasmic energy that you truly be? És mit tudsz te, és milyen képességeid vannak, amit ha megengednél magadnak, hogy ezekként létezz, akkor megadnál neked az orgazmikusságot az életedben. And are you willing to allow the space beyond this reality to be your reality? És hajlandó lennél arra, hogy beengedd a valóságodba ezt a térűrt, ami ezen a valóságon túl van. All of us online, Mindenki, aki itt van online, open up your arms mindenki nyissa szét a kezeit, and tárja let's szét, create the big light ball. és csináljunk egy hatalmas gömböt, And let's us together just create lightness in the world. és hozzunk hatalmas fényt és világosságot a világba. 1, 2, 3. 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, and 1, 2, 3, 4. és 4. Now, all of you, És most mindenki, connect with your body. kapcsolódjatok a testetekkel. Is there any shift in the energy? Van-e bármilyen változás az energiában? Yes or no? Igen vagy nem? Yes. So, for what reason wouldn't you choose to be this energy? Tehát mi okból ne választanád ezt az energiát? What have you decided you have to be so that people will acknowledge you or like you or be with you? Mi az, amiről eldöntötted, hogy olyannak kell lenned, azért, hogy mások elismerjenek és szeressenek és veled legyenek? And everything that is, let's destroy and create it all. Right, wrong, good, bad, but Pakala, short, spoils, and Beyonce. Guess what? In the beginning, it will be very weird when you are always happy and joyful. Tehát először is mindent, amit az előbb mondott Radica, azt elpusztítjuk és nem teremtetté tesszük, és először elképzelhető, hogy furcsa lesz az, hogy mindig ilyen boldog vagy. And you will have moments when you will judge yourself because you don't have any problems. És lesznek olyan pillanataid, amikor megítéled magad azért, mert nincsenek problémáid. And you are not creating any heaviness and disease in your body. És azért, mert nem teremtesz nehézségeket és betegségeket a testedben. But then, after a while, you will choose the lightness. De egy idő után a könnyedséget választod. Because it is much more fun. Mert ez sokkal-sokkal bulisabb. I know that we value a lot pain and suffering. I can sign on that. I've been there and I've done that for more than 50 years. Én tudom, hogy mindannyian értékeljük a szenvedést és a fájdalmat. Én is keresztül mentem ezen, több mint 50 éven át így éltem.
We all have our history, and we all have our culture, and we all have values to keep up with the story that we have. Mindennyiunknak megvan a saját története, megvan a kultúránk, és mindennyiunknak vannak olyan értékeik, amikkel fenntartjuk ezeket a sztorikat, amikben élünk. But please trust me, it will not disappear if you choose ease and joy and glory. It's just different. És bízzatok bennem, nem arról van szó, hogy ez mind eltűnik, hogyha a könnyedséget és az örömteliséget választod, hanem ez egy teljesen más lesz. It's just different, and it's much more light, and it's much more joy in our lives. Ez teljesen más, és sokkal könnyedebb, és sokkal több örömteliség van az életünkben. And I'm not saying that you have to laugh 24/7, És nem azt mondom, hogy a nap 24 órájában nevetned kell, but I'm saying that you can have a sense of peace with your body. hanem azt mondom, hogy ott lehet a béke érzete veled és a testeddel. And you can have that communion with your body where you are actually listening to your body and where you can change and shift whatever is going on for you. És lehetsz egy olyan egységközösségben a testeddel, amikor bármit és bármikor képes vagy megváltoztatni, hogyha arra van szükség. And this is the invitation that I would like to be for you. És ez az invitálás, ez az a meghívás, ami szeretnék én lenni nektek. And this is the energy that I would like to invite you to. És ez az energia, amire szeretnélek meghívni titeket. So, I hope that you enjoyed me tonight. Remélem, hogy élveztetek engem ma este. I certainly enjoyed all of you. Én nagyon is élveztem veletek ezt az estét, és titeket. And I'm truly grateful for the gift to be with all of you here tonight. És nagyon hálás vagyok azért az ajándékért, hogy itt lehettem veletek ma este. And just by contributing to one of you to change something, that is for me the greatest acknowledgement I could receive. És igazából az, hogy hozzájárulás lehettünk valakihez, vagy valamihez, ez az legnagyobb elismerés számomra, amit képes vagyok befogadni, és amit képes vagyok elképzelni. And I'm really looking forward to come to your country in February. És nagyon várom, hogy eljöhessek az országotokba februárban. And I'm asking, what would it take for all the 160 of you that registered to come to the class? És azt kérdezem, hogy mi kellene ahhoz, hogy mindannyian, mind a 160-170 ember, akik most jelentkeztek erre az estére, azok eljöjjenek a testtanfolyamra is. Can you imagine that energy in a class? El tudod képzelni, hogy milyen lehet ez az energia egy tanfolyamon? All amazing, yummy bodies being willing to contribute to each other. Ott van ez a sok-sok lenyűgöző, fincsi testeske, akik hajlandóak hozzájárulás lenni egymás számára. What change and greatness can that contribute to the world? Milyen változáshoz és milyen nagyszerűséghez lehet ez hozzájárulás a világban? Please trust me, it starts with you. Bízz bennem, ez mind veled kezdődik. Whatever is going on for you in your life, in your relationship with your body, or whatever is going on, it starts with you. Bármi is, ami végbe megy a testedben, a világodban, az életedben, mind veled kezdődik. You are a gift. Te egy ajándék vagy. You are here because you have chosen it. Azért vagy itt, mert ezt választottad. So please don't give up. És arra kérlek, hogy ne add fel. Everything. We can change everything. Mindent képesek vagyunk megváltoztatni. What requires is your willingness to do it. És erre csak a te hajlandóságodra van szükség. Ehhez. So, with this, I would like to end the call, and I would like to thank you, my lovely translator, Linda. De szeretném ezzel befejezni a hívást, és szeretném megköszönni Lindának a tolmácsolást. And I would also love to hear my lovely host, Angela, to say something. És itt van Angéla, és ő is mondhat valamit, szeretne. About the week that I'm coming to Hungary. Arról a hétről, amikor jövök Magyarországra.
Sziasztok mindenkinek, és igen, épp most írtam a chaten, hogy nagyon szépen köszönjük mindenkinek, hogy itt voltatok. Nagyon-nagyon fincsi volt együtt, és tényleg elkezdődött valami, és mi kellene ahhoz, hogy együtt ezt folytassuk. És én nem voltam még Vladicának kurzusán, csak egy előadását hallottam, de nagyon sok mindent hallottam róla, és egyszerűen azt érzem, hogy most az én testecském nagyon-nagyon vágyik erre az energiára, és ez az 1 óra csak igazából megerősítette még jobban, tehát én alig várom, és bárkinek kérdése lenne ezzel kapcsolatban, vagy bármit is szeretne, keressetek bátran, és bármilyen hozzájárulást tudok ebben lenni, hogy ez létrejöjjön, itt vagyok, használjatok. És köszönöm, hogy ma este együtt élveztétek velünk ezt a dolgot. És Lindának is köszönöm a fordítást, és szerintem Lindát is keрешhetitek, bár ezt nem szeretném helyett. Igen, persze, nyugodtan. Én is köszönöm mindenkinek. És Blarica, nagyon szépen köszönjük neked ezt a lehetőséget, hogy ma együtt lehettünk. I don't know what she said, but it sounds lovely. It was really lovely, and she's just like to thank you for this opportunity that you came here with us. And thank you to everyone, and thank you to all the amazing messages on the chat. And really hope to see you all very, very, very soon. Tehát köszönöm mindenkinek, és köszönöm az üzeneteket a chatben, és nagyon remélem, hogy mindannyiótokkal fogok találkozni majd februárban. And if you can't wait until Hungary, you can join me in Switzerland next week, or in United Kingdom, or in Tel Aviv, or in Stockholm. És hogyha nem bírtok várni februárig, akkor jövő héten csatlakozhatok hozzám mi volt Bécs? Svájcban, és utána az Egyesült Királyságban, Tel Avivban, valamint Stockholmban is nyugodtan Vladicával tarthattok tanfolyamon. Thank you, good night. Köszönjük, jó éjszakát mindenkinek. Bye. Thank you. Thank you. Okay, I will stop recording.